Na, sziasztok! Egy igazán különleges interjút hoztam ma nektek. Amúgy bocsánat, hogy nem mutatom a az arcomat. Gondoltam, hogy azért valószínűleg szebb, ha egy ilyen panorámás videót inkább mutassam. Ö, Mint mindig elfelejtettem egy bevezető részt felvenni, úgyhogy hadd mondjak néhány szót. A mai vendégem egy úriember, aki egy kis francia faluból származik, egyébként a francia tanárom, és ja, tavaly év végén találtam rá egy online platformon, és azóta is tanulok vele. De kiderült, hogy Budapesten él, és meglepően jól beszél magyarul. Ami ugye már önmagában is elég lenyűgöző, de aztán megtudtam, hogy nem csak az, hanem kettős életet él, azaz nappal francia tanár, ugye, éjszaka pedig egy stand-up komikus, aki, sőt, magyarul is, mármint, hogy magyarul lép fel. És ja, több városban is már fellépett itt Magyarországon, ezért muszáj volt mélyebbre ásnom az életébe. Noé Bexnek hívják. A beszélgetés során például olyan égető kérdéseket is érintünk, mint például tényleg jó be a kakaós csiga, mint a croissant? Vagy hogy igaz-e, hogy Magyarországon minden második férfi Tóth Gábornak vagy Horváth Petinek hívnak? Végezetül a magyarul tanulóknak beszédterápiára van szükségük-e, vagy elég csak a pszichoterápia? Ha ez még mindig nem elég számodra, hogy ezt megnézed, akkor akár egy hívós játékot is csinálhatsz belőle, mondjuk. Így áll egy kortyot, amikor úgy érzed, egyikünk éppen elrontotta a szép magyar nyelvet. Ígérem, hogy egy idő után ugye már észre sem fogod venni a hibáinkat. Vicceket félretéve tényleg remélem tetszeni fog a beszélgetés. Nagyon örültem, hogy velem lehetett a Noé. Nagyon érdekes dolgokat mesél, és tényleg jó lett. Ha kíváncsi vagytok Noé élőben is, akkor a következő budapesti fellépései április 27-én és május 18-án lesznek. Nagyon is ajánlom. Na, vágjunk is bele. Látszik nálad is, hogy van, hogy recording? Igen. Ja, oké, jó. Van amúgy ilyen, nem tudom, színpadi beceneved, vagy... Ne. Hát elég rövid már a nevem, igen, az 6 betű. Viszont tudod, ez a név miatt, amikor iskolában voltam, a tanárom, a suli tanárom, szóval gondolom 4-5 éves, 5 éves, 6 éves voltam, és én voltam az első a suliban, vagy az osztályomban, aki tudta írni a saját nevét, és emiatt azt hitte, hogy valami zseni voltam. Tényleg, azt mesélte az anyukámnak, hogy egy zseni ez a gép. Kiderült utána, hogy nem voltam zseni. Amúgy különösen a francia nyelvben nem, hogy ez nagyon nehéz akár anyanyelvű gyerekeknek leírni akár a saját nevet, vagy nevét, vagy ilyesmi. Nem tudom, nem. De, de maga a név, hogy Bex, ez milyen nemzetiségű? Vagy az francia nemzetiségű? Nemzetiségű nem tudom, ha az a pontos szó, mert én Aha. Occitániából jövök, viszont ez nem Ah, nemzetiség, ez egy régió Franciaországban. mhm. Valamikor ez volt valami ország, valamikor ez egy rész volt Katalóniában, hosszú történelme van, viszont ez egy occitán név. Nemrég, amúgy annak ellenére, hogy már több évet laktam Magyarországon, nemrég tudtam meg, hogy amikor bemutatkozom valakinek, uh, ezt mindig vettem észre, de én soha nem csináltam, hogy az egész nevedet kell mondanod, ami számomra tök fura, mert
Én meg hosszú a családi nevem, és nem annyira furcsa érzem magam, hogy ez, mintha James Bond lennék. igen. Igazad van. Nekem is ez mindig fura érzés, amúgy soha nem beszéltem róla valakivel, de örültem, akkor neked is fura. Igen, és soha nem mondom az egészet. Én meg mindig csak azt mondom, hogy no, No way. igen. Sőt, az mindig fura, mert nagy általánosság lesz, de mindegy, kezdődik, sok lesz ezekből. Úgy szerintem 90%-a magyaroknak ugyanaz a neve. Tóth Gábor, vagy Horváth Peti. És ezért kell, hogy az egész, hogy a családi nevet meg is mondják Ez, is. ez kell, mert mindenkinek ugyanaz a neve van. Nem, De most... igaz, ugye? Hogy Magyarországon Amúgy tényleg lehet valami igazság benne, amit mondasz, mert tényleg egy csomó, jó, azért nem ismerek csomó magyar, de amit olvasok, tényleg olyan, mintha kevés családnév van. Jó, de azért Amerikában szinte az egész világból jöttek az emberek, úgyhogy, vagy, ja, hogy mindenféle családnév van nálunk, úgyhogy lehet egy része ezért, nekem de... volt fura tapasztalatom ezzel, hogy Mm. egyszer egy temetőben voltam, és néztem a sírákat, és láttam, hogy 200 évvel ezelőtt volt valami Feri Horváth, ugye? Volt valami Tóth Gábor. Érted? És hogy 200 évvel ezelőtt ugyanazok a nevek voltak. És nálunk tök mások voltak a nevek. Volt valami divát, stb. Meg valamilyen cím, hogy az embereknek is címük voltak, nem? Mint ki az a Monte Cristo, vagy maga a Monte Cristo, az nem a Comte de Monte Cristo. de Ja, igen, Cristo, a nem hát hogy nem, ja, az csak nemeseknek aha, igen. volt ilyen címek. Tehát, Amúgy, hogy amúgy egyik Nadim, ez nem egy nemes ember volt, ö, szóval Franciaországban vannak azok, akik de Monte Cristo, szerintem a uh-huh. Monte Sztoriban ő megvette azt a szigetet, Monte Cristót, ami Olaszország mellett, Aha. van, nem tudom, de Poivre d'Arvor, ilyesmi, és a Nadimnak a neve az, hogy Dubuisson, ami ez azt jelenti, hogy csokorból, ami sok, várjál, Azt jelenti, hogy csokorból? csokor, tudod, mint a A kisfa, csokor, a csokor? csokorból, ami nem menő egyáltalán. Milyen volt? Dubuisson, Eredeti? Hm? Dubuisson, Du Buisson. Na, igen. De ez nagyon közös név, igen. érdekes. Egy csokor. Hát, tulajdonképpen azt hittem, hogy a csokor francia az nem lenne a bouquet. Mert mármint, Hülyeség. hogy mi angolul ezt mondják, azt Csokor, mondják, hogy nem csokor akartam mondani, nem csokor, bocsánat. bokor? Bokor, bokor. Bok! Ez nagyon fura, vagy nem tudom, útpadból. Aj, Ja. Istenem. Na most, ha már itt tartunk, akkor ahol, amúgy, ja, ez egy nagyon rossz segue, de hogy, hogy azért hívtalak itt, mert egy magyar stand-upos, egy komoly magyar stand-upos lettél, annak Mondj. ellenére, hogy külföldi vagy, meg talán kezdhetnénk azzal, hogy mostanában mivel foglalkozol a stand-up világában. Szerintem a világban most van egy új közös estem egy másik kommunistával, Török Ádámmal, aki pontosan úgy, ugyanazon a napon elkezdtünk stand-upolni 2019-ben, szóval lassan 6 év lesz. És szóval
van egy kis estünk a, a Duma Színházban, eddig ez csak havonta, de reméljük, több lesz belőle. Tehát egyszer havonta felléptek a Egy, Duma Színházban. ezzel az előadással igen, és aztán több előadás van, de az a mi műsorunk. Szóval Igen, az a legnagyobb. az a legfontosabb nekünk. Igen. Ja. És ezen kívül, de van még egy csomó fellépésed emellett, tehát mint, Persze, mint persze. minden nap, mintha fellépsz valahol itt. Kevés. Viszont a legfontosabb az a közös. Szóval ott Ez a kell meg... közös, igen. Igen, ez a kis babátok, ez a műsor, mert ez az első nagy sketch vagy nagy fellépésetek. Igen, és sőt, az a leghosszabb, szóval van valami ív, valami sztori, és ez egy kicsit érdekesebb, viszont egy baba, kettő apától Magyarországon vigyázz Dominik, lesz problémád ezzel. Jó. Azt mondtad, hogy 2019-ben kezdtél el a stand-upolni. Olvastam egy pár cikket, hogy előtte, mármint hogy úgy érted, akkor angolul kezdtél stand-upolni? Vagy egyáltalán stand-upolni? Igen. Az első fellépésem az Aurorában volt, Uh-huh. Józsefvárosban. Angolul volt, meg mindig egy kicsit stand-upolok angolul, kevesebb, mint előtte. Sokszor azért stand-upolok angolul, amikor próbálok új anyagot, vagy csak azért, mert szeretek logni ezekkel az emberekkel, akik stand-upolnak. Szóval ez inkább egy hobbi. Ez ilyen open mic este, vagy ez egy... Igen. Hát az van, hogy angolul nincs igazi szín Magyarországon, vagy nincs profi előadások, szóval ez csak igen, hobbi. egy közösség, aki Igen, néha így igen. Hát szerveznek amúgy valamilyen. meg mindig szeretem ezt csinálni, szóval ezért is. Aha, értem. Ö, jó, és akkor kezdtél 2019-ben itt Magyarországon léptél fel először, Igen. Igen. és Igen. uh-huh. Nem. Amikor Hogy ide költöztem. Igen. ide költöztél, igen, a barátnőddel, vagy az akkori barátnőddel, most már a feleségeddel, akkor milyen volt az, vagy hogy volt az, hogy átálltál a magyar stand-upra? Vagy rögtön az első fellépés után, hogy figyelj, szerintem ez jobb lesz, hogyha inkább... Nem. Szóval ide érkeztem januárban, és az első fellépésem az februárban volt, és szerintem próbáltam először magyarul valami 2019 decemberben. Szóval volt kb. Egy év, egy kicsit kevesebb, mint egy év. És Aha, csak így kíváncsiságból, de nem volt aha, sok elvárásom, vagy sok vágyom, mert meséltem már neked, nem is beszéltem magyarul akkor, amikor először próbáltam felépni. Magyarul ez csak ilyen szó, szóról szóra fordított szöveggel, ö, ami a és ezt feleségem. tudtad kívülről, Igen, hogy igen. szóról szóra tudtad ezt Igen, de nem is tudtam, mit előadni. pontosan tudott, tudott volna hazudni, a feleségem tudott volna bármit írni, mondtam volna. Igen. Ő fordította le tehát a poénjaidat a feleséges, akkor és ez hány percig tartott az anyag? Perces volt, perces anyag. Emlékszem, hogy nagyon-nagyon-nagyon sok idő volt megtanulni ezt a szöveget. Basszus, ezt nem tudom elképzelni. Egy ilyen
Hát tegyük olyan, mintha egy 5 perces, teljesen random hangokat bemagolod, mint a... Mert nem értetted, vagy valamennyire már tudtál biztos magyarul, de hogy az olyan, mintha egy, nem tudom, egy óriási számjegyű telefonszámot kell Igen. megjegyezned, és előadni. De amúgy ez jó érzés volt, viszont, mert tudod, én azért is szeretem a stand-upot, mert van valami kis adrenalin belőle, és főleg amikor ez az első felepesed, akkor nagyon-nagyon félsz természetesen, és aztán lassanként megszokod, ugye, ö, nem mindig érdekes, jó, Hát, de nem amint, olyan. hogy kell még több adrenalin, Igen, és ezért hogy akartam ez, próbálni magyarul. És tényleg olyan volt, mint az első felepesen, hogy ezt elmond. Ez nehéz lesz. tehát szép lassan Szóval, megszokod ezt a kis adrenalin löketet, és majd kell valami még izgalmasabb. igen, szóval nekem igen, a magyar nyelvtudás az valami ív a mazochizmussal, nem tudom. De Akkor, amikor ezt a szöveget előadtad, legalább tudtál, hogy hol van a mondat végén, tehát hol kell, hogy nevessenek az emberek. Tehát nem az, hogy csak így igen, igen, szótagról kimondtad. persze. Volt így, hogy sárgában az a punchline. És amúgy ez nagyon nehéz Basztott. volt. Ez nagyon nehéz volt nekem az elején, mert úgy van, hogy angolul a punchline az a mondat vége, természetesen, viszont magyarul a legfontosabb a mondatban az a mondat eleje. És az valami, ami nagyon, nagyon nehéz volt, és egy kis idő kellett, hogy megszoktam erre a magyar írásra, ami teljesen más, mint az angol, vagy egy kicsit más. Basszus, ebben nem is gondoltam, hogy már a mondat elején kell raknod a point, és akkor minek, hogy miért is kell befejezned a mondatot, hogy nem mondtad a point. De ezért szerintem jobban működik magyarul, amit hívjunk a stand-upban az act out, tudod, amikor eljátszol egy helyzetet, szóval amikor megnézed a magyar stand-upot, sokszor a vicc az act out, és amikor nézed az amerikai stand-upot, az angol stand-upot, akkor sokszor ez egy kis mondat, egy kis komment az végén. A végén? Aha. Mármint az angol, már az amerikai a stand-upban. Aha, értem. Oké, akkor volt ez az este, amikor csak így, mintha viccból csináltad a magyar stand-upot 2019-ben, aztán valamikor ez komolyra fordult a helyzet, hogy jó, akkor igazán erre nekilátok, vagy nekiállok. Ez Igen. hogy történt? Szóval az első felepesem az a stand-up Budapestnél volt, Aha. 2019-ben egy borzasztó kocsmában, aminek a neve az Klub 25, szerintem az Klub volt. 25? Aha, ez egy pincében volt, Ferenciek térnél, nem volt senki a közönségben, azok az előadások nagyon nehezek voltak. És aztán nem tudom hogyan, ha valaki ezt mondta nekem, vagy ilyesmi, hogy van ez az open mic a Duma Színházban. Fogalmam Mm. sincs, hogy mi volt a Duma Színház. Oda mentem, felettem, és ott valahogy volt valaki, aki dolgozott a Comedy Centralnál, és írták üzenetet nekem, hogy lesz egy ilyen verseny, 2020-ban vagyunk, talán kétszer, Tehát már kezdődött a Covid? Covid előtt. Covid előtt, Covid előtt. igen, szóval ez 2020, január, február,
2-3-szor voltam színpadon magyarul, és ez a csávó azt mondja nekem, ez a verseny, lehet jelentkezni, mert eredeti, hogy van egy, tudod, egy külföldi, aki beszél magyarul, és aki tud stand és akkor jött a Covid, és szóval Covid alatt nagyon sokat tanultam, Covid után szerintem 2021-ben, vagy 2022-ben, rosszul emlékszem, de volt ez a verseny, egyik nyerős voltam, és ennyi. Melyikére kerültél, vagy harmadik? Harmadik. Vagy megnyerted? Aha, igen, harmadik voltam. Megnyert. Aztán. Igen. Amúgy ez volt valami atok, mert szóval volt az első díj, a második helyzet, és én a harmadik helyzet, és a, a kettő első ö, leestek. Most nem. Vagy van egyik, aki még Most mindig stand de igen. csak te Én maradsz, maradok. tehát csak... Igen. Oké, és akkor így komolyra vetted ezt a szakmát. Ö, Mondd meg, ha túl rosszul beszélek, most kell újra mondanom. Egy kicsit fáradt vagyok, már reggel tegnap, tudod, két felepesem volt, tegnap előtt is, és komolyan? tudod, most ez a karácsonyi szezon, szóval tegnap, Ez a kooperatív? aha, és tegnap volt Ah, egy adásom 18 ember előtt, nem tudom, ha mondtam neked, 18 ember előtt, nincs mikrofon, egy étteremben, kb. Az asztal végén voltam. És jó volt, tényleg, mert nagyon kedvesek voltak, de ez más szakma. tehát mindenki annál az asztalnál ültek? És te csak az egyik végén ültél, mintha valami kis perc. És beleptem a szobába, és mindenki rám néz, és mondják, na beszélj most. Igen. Olyan, mint basszus, hogy is hívják, ez a Buffon, Igen. a Oh, Jester, egy ilyen igen. Király királyságban. bolondja? Király bolondja? Vagy Igen, a Bolon, igen, hogy na, ez nagyon érdekes volt, de nagyon kedvesek voltak, szóval jó volt a felépés. Annak ellenére, hogy a körülmények nagyon különlegesek voltak. De igen, ezért egy kicsit fáradt vagyok. Most. De ja, szóval mondjuk, elhiszem, és ha valaki mit kell újra mondanom, vagy nem értetően beszélek, természetesen. ja, nem baj. Ami a magyar nyelvtanulást illeti, tehát, hogy szerinted mennyire köszönhetően a magyar stand-up fellépéseid, vagy az anyagodnak a magyar nyelvtudásod? Hát szerintem van valami, ami nagyon fontos, és nem tudom, ha az a véleményed, de gondolom neked is, nyelvtanárként, hogy amikor egy új nyelvet tanulsz, kell valami motivációd. És nekem az volt a motivációm, volt valami konkrét projekt. És főleg, amikor tanulsz ilyen nyelvet, mint a magyar nyelv, az mint egy Himalaja, tudod, ez nagyon, nagyon Amit a stand-up, az a Himalaya? Vagy a nyelv? a nyelv. Szóval nekem kellett ez a motiváció, kellett ez a valami konkrét, és igen, a feleségem az is valami konkrét, viszont tudtunk kommunikálni a magyar nyelv nélkül. Valami motiváció. Igen, szóval nagyon segített abban is, hogy kellett tanulnom szövegeket, sokszor kellett improvizálnom, viszont volt valami határ is, mert ha fellépsz magyarul, és mondok valami hülyeséget, ami biztos meg mindig megtörténik, vagy rosszul mondok valamit, akkor senki nem fogja felmenni a kezet, és azt mondani, hogy nem így van, az alány, az nem az volt, az a tárgy volt. Nem. Szóval beszélek, de nem, nem javítanak, amikor beszélek. Tényleg, senki nem javít? Hát Mármint persze, hogy nem a fellépéseden, de hogy nem tudom, hogyha van előtte valami
a ilyen, hogy is hívják, a próba, amikor Igen, valaki előtt fellépsz, és akkor, ja, amúgy ez tárgyas eset. a feleségem néha sokszor így működik, hogy amikor írok egy új anyagot, például most elkezdtem dolgozni azon a sztorin, írtam egy első verziót, mutattam neki, ő sokszor azt mondja, hogy ez rossz, érdekes vagy nem, és egy kicsit javítja, és aztán újraírom, újra próbálom, újraírom, és amikor úgy érzem, hogy kb. Kész, kb. Az az utolsó verziója, akkor ő meg egyszer javítja. Szóval Javítja. így csináljuk, és aztán a második nagyon fontos, nagyon segítős dolog a stand az a kiejtése volt. Mert a Duma Színház fizetett egy logopédust nekem, aki nagyon segített nekem. Ah, igen. Például ezt nem tudtam egyáltalán. Ö, Komolyan? aha, Ez a hang, hogy r. igen, Ja, mert franciául mindig a r. igen, igen. Viszont tudod, tanultam a spanyol nyelvet, és spanyolul nagyon hülyen beszéltem, mert a spanyol nyelven is van ez a hang, de soha nem tudtam csinálni, és egy csomó feladatom volt, és kb. Minden nap kellett ilyen nyelv erősíti feladatot csinálnom, mint a. Ja, mint torna? Tehát, mint egy fizikai gyakorlás? Igen, Ah, és egy igen. nap felkeltem, a legfurább érzés volt, felkeltem, és tudtam csinálni És azóta az egész világom. Az a legnagyobb. megváltozott, hogy akkor érdemes, ha valaki egy idegen nyelvet tanul, hogy először bekerüljön a stand-up világába, még akkor is, ha nem tud annyira jól nyelvet, úgy, hogy a színház, vagy ja, hogy egy Nem fizessen egy volt, logopédot. szerintem már könnyebb úgy. És amúgy ez nagyon érdekes is, mert szóval nagyon gyorsan megtanultam ezt a nyelvet, vagy nagyon gyorsan legalább voltam ilyen helyzetben, amikor a szintem nem a megfelelő szint volt, Mhm. ahogy ahhoz képest, hogy kellett beszélnem, vagy gyorsan voltam egy ilyen munkakörnyezetben, amikor nem beszéltem tökéletesen a nyelvet, vagy nem eléggé beszéltem. Ö, és, és emiatt sok hiányom volt. Ö, nem tudom, ilyen hülyeség, hogy kis nyelvtán vannak ilyen dolgok, amiket soha nem tanultam, mert nem túl gyorsan tanultam. Szerintem ebben, jó, azért nem tudom más emberek a helyzetét, tehát, hogy te egy tényleg különleges helyzetben vagy, mert szerintem Budapesten különösen, hogyha egy külföldi nem tud magyarul, azért meg akár egy multicég a munkahelyen is, azért el tud boldogulni az angol nyelvvel. Tehát nem is kell annyira, hogy jól beszéljen magyarul, holott te itt tényleg egy olyan helyzetben, ahol kell. Tehát ez szükséges. És nem tudom, Csak nekem az, például hanem nem volt ilyen. igen, Hm? és amikor bekerültem ebben a Duma színházban, mindenki azt hitték, hogy jól beszélek magyarul, mert csak látták a felépéseimet, amiben sokkal jobban beszéltem magyarul, mint a mindennapi életemben, mert azok betanult szövegek voltak. És ehhez mit, vagy szóltak egyáltalán hozzád, amikor csak így Nem, beszéltél velük? nem, nem mondták, és Nem mondták, csak egy logopédus felett. igen, Tök jó beszélsz amúgy. Van egy logopédus. igen, talán mondták is, csak nem értettem. Jó, akkor mondjuk azt is, hogy emlékszem, olvastam egy cikkben, hogy először angolul beszéltetek a feleségeddel, és valamikor áttatok a magyar nyelvre. Ez hogyan történt, hogyan zajlott le? Öm,
Hát, amikor egy kicsit komolyabb lett a magyar stand-up, akkor természetesen kellett sokkal jobban beszélni magyarul. Elkezdtem írni magyarul, ö, az legnehezebb változás volt nekem, ö, mert kicsit más, és minden nap kellett keresnem új szavakat szótárban, és a magyar nyelven, igen, mondtam az akkori barátnak, vagy aki most már a feleségem, hogy kellett gyakorlaton kellett többet beszélnem magyarul. Szóval volt ez a változás, ö, de nem úgy emlékszem, hogy ez valami így nagy változás volt, mert már előtte tőle is tanultam a magyar nyelvet, szóval már beszéltünk együtt magyarul, csak nem mindig, minden nap. De igen, volt ez a változás, nehezebb volt neki, mert szerintem az baromi idegesítő, ha beszélsz valakivel, és úgy látod, hogy nem érti, nem érti azt, amit mondtál. De igen, és meg mindig néha egy kicsit beszél angolul, ami nagyon felidegesít engem. Mert tud is franciául, viszont Tud valahogy, franciául? igen, tanítottam neki, azért, mert tudod, doktorázott, és kellett két B2 szintű diplomája. Aha, ez nem Komolyan? a minden egyetemen így van. És képzeld el, szóval volt már a B2 angol volt, és az utolsó évben, egy év alatt A0-ról B2 szintre. Komolyan? Aha. És Ja, nagyjából neked köszönhetően? hát csak nekem nem volt semmi más francia órája. Szóval csak minden nap tanítottam neki, leg, legrosszabb diákom volt, nem csinálta a házit, azt mondta, nem volt időm, nem láttalak tegnap, nem dolgoztál, nem csináltál semmit, telefonon voltál, amikor házid volt. És akkor az volt, mielőtt elkezdte a magyarul tanulni, amikor tanítottál neki, Nem, vagy az ugyanakkor? ez kb. Ugyanakkor volt 2021-ben szerintem, igen. Aztán. Tehát Volt a gyakorlatilag egyszerre ilyen három nyelv keveréké igen, volt jelen a ti igen. életetekben. És most beszél franciául csak amikor Franciaországban vagyunk, és amikor Magyarországon vagyunk, akkor beszélünk magyarul. És most már nem kell annyira bemagolnod a szöveget, amikor Igen, írsz. ez sokkal könnyebb. Éreztem, éreztem a folyamatban, hogy kevesebbet és kevesebbet kellett tanulnom, és most például mondom, mikor volt azon a héten, volt valami kis open mic, volt egy új ötletem, írtam reggel, nem is tanultam, csak mentem a színpadon, és mondtam, kicsit improvizáltam, és igen, És jól sikerül. Jó sikerült, de viszont igen, mindig azt gondolom, hogy hát sokkal könnyebb lenne franciául, sokkal többet tudnék improvizálni, stb. De talán lustább lennék, nem tudom. Nem, persze. Szerintem ez minden ember fejében előfordul az a gondolat, amikor egy idegen nyelven beszél, hogy basszus, mennyire viccesebb lennék, hogyha ezt el tudnám mesélni a saját nyelvemen. Vagy, de az is igaz, hogy ezek kis, nem tudom, mondatok, vagy ö, részletek, amit beletennénk a viccbe, lehetséges, hogy ezek tényleg a kultúrával kapcsolatos, vagy valamennyire, nem tudom, néha az, van egy magyar jó barátnőm, aki néha ezzel poénkodunk, hogy ö, mi, milyen különböznek a mi humorunk
tehát a magyar humor, meg az amerikai humor, és hogy nem tudom, egyszer ajánlottam neki egy amerikai filmet, amit nagyon szerettem a kiskoromban, jó, tínédzser voltam, beláttam, hogy ez egy hülye, amsi komédia, de nagyon szeretem, és azt mondta, hogy ez nem vicc, nem volt vicc. Ez milyen komédia volt? Ez mi volt? Istenem, egy kicsit szégyellem, hogy hogy ezt kimondom, de van az a film Step Brothers. Imádom Um, ezt, az tök jó. Last time I heard this, I fell off my dinosaur. Persze. Will Ferrell, különösen a Will Ferrell féle Amfilő. komédia, Igen. ez nem annyira jelen Magyarország egyáltalán, tehát meg azok közül, a filmek közül, amit lefordítják, amiket lefordítanak magyarra, meg szinkronizálják, meg az akkor sem annyira nagy szám szerintem itt. Van egy Igen. másik fajta humor, ami jobban Igen. illik. Ez sokkal abszurdább, és sőt, szerintem a Will Ferrell komédiája az, hogy ő egy felnőtt, aki még mindig mint egy gyerek, sokszor a filmekben, és nem tudom, ha ez a karakter létezik a magyar társadalomban. Szerintem van valami, tudod, szociális magyarázat is ennek. Ja, tényleg meg eszembe sem jut egy olyan magyar film vagy műsor, ahol egy hasonló fajta humor van. Nem tudom, magyar végjátékok, mit nehéz mondani. Nem tudom. Nem tudom, Mm. és sokszor, amikor elkezdtem nézni a magyar stand-upot, és mondd neked, mi volt az érzésed, de nekem Mm. az volt az érzésem, amikor néztem őket, így például a Bödöcs Tibor, aki nagyon vicces, ez nem egy kritika, viszont mindig azt mondtam, nagyon komolynak tűnik ez az ember. Nem az első nézésben nem azt gondoltam, ez vicces. Nem, ez egy, mint valami gimi tanár nekem. Tudod? És, és úgy érzem, hogy Amerikában, Franciaországban egy kicsit viccesnek nézel ki, ha nem tudom, hiányzik egy fogád, vagy hülye fejed van, mint a Will Ferrer, akkor vicces vagy. Nem, az igaz. Nem, a Bödös Tibor szerintem egy teljesen más kategóriában van. Jó, azért nem annyira járatos vagyok a magyar stand-up világában, de hogy ő egy csomó képessége van, nem csak a szókincse, meg a referenciák, amiket csinál a vicceiben, vagy akár az a utánozás, hogy nagyon jól tud játszani, vagy utánozni különféle emberekkel. Nem tudom, ha láttad, az ő YouTube csatornáján van egy csomó ilyen, nem tudom, Orbán Viktor, a más politikus, egy csomó, és nagyon, nagyon jól tud utánozni őket. Igen, igen. Viszont nekem volt párszor, emlékszem, volt, volt ez a Duma Színház szülinap, és ő csinált valami karaktert, és mindenki nagyon nevetett, és én nem is értettem ki volt. Ez az igazság. És azt mondták neki, ja, nekem, hát ez valami bűnöző volt Magyarországon 20 évvel ezelőtt. Jó, honnan tudnám? Pontosan. Igen, és ezért ezek a viccek annyira szerintem így nem fogjuk fel, mint külföldiek, mert ahhoz lehet, hogy kell leérettségiznünk egy magyar középiskolában, ahhoz, hogy ezeket felfogjuk. Igen, néha az az érzésem itt külföldiként Magyarországon, akinek, ö, aki szeretne tanulni a magyar nyelvet, a magyar kultúrát, hogy tudod, nincs ilyen kézikönyv, nincs ilyen semmi, lehet könnyen tanulni, ki volt az Arany János, ki volt a Szent István, a Könyves Kálmán, azok, viszont a popkultúra, ez nagyon nehéz. Úgy érzem, mint egy 80 éves ember lennék, aki teljesen nem a társadalomban, hogy ez lehetetlen, tudod, tudni, hogy
mi a közös velemény nem tudom, akartam mondani valami műsor, Valamilyen személyről, vagy ilyesmi. Pont én különösen azzal szemben, hogy francia nyelvtanár vagy, és különösen a francia nyelv, hogyha valaki ezt akarja megtanulni, van egy csomó, nem tudom, akár az intézet, van a DELF, ilyen, française, vagy Alliance Française, tehát van egy csomó, mert nagyon sokan akarnak megtanulni franciául. Ahhoz képest szerintem milyen a helyzet a magyar nyelvvel? semmi. Semmi nincs, vagy emlékszem, amikor befejeztem a magyar oké bekezdő könyvet, ö, ami szerintem 2021 óta van, akkor nem volt semmi. Semmi. Csak Tehát így, a magyarok ezek a tankönyveket van mindegyiket csináltad otthon? A2. Egyedül? Csináltam a B1, a B2-t, talán a A2-t is, de igen, az De a úgy legjobb egyedül, vagy jártál valami nyelviskolában, vagy a felsőgondban. Igen, a feleség? igen. Aztán. De Akinek nincs igazán tapasztalata a magyar nyelv tanításban. nem. Szóval ezért mondom, hogy sok hiányom van, mert volt egy csomó szabály, aminek az volt a magyarázata, hogy így van. Így van. És ezért. Jó. Egyáltalán, egyáltalán hogyan reagált a magyar nyelv a tankönyvekre a felesége? Tehát mint anyanyelv szemszögből, hogy ez ki mondja, hogy senki nem mondja ezt így, vagy inkább helyesen azt, hogy le volt írva. Nincs tanítás tapasztalata a magyar nyelv tanításban, viszont ő egy szebb irodalom tanár, szóval sokat foglalkozik a nyelvvel legalább. Szóval nem volt egy ilyen, hogy ez nem így van, tud jól beszélni, sok szakincse van, viszont tanítani, hogy milyen nyelvtan, az más kevesség. Ja, persze, nyelvtan, de úgy értem, hogy nem tudom, én mint angol tanár néha szembesülök olyan angol tankönyvvel, ahol van egy dialógus, vagy ilyesmi, és akkor gondolom magamon, hogy ezt is Igen, soha nem nem így mondanám. beszédek. Hello, Ja. hi. Vagy akár a francia tankönyveken is, Igen. hogy nem így beszélnek. Sőt, nem tudom, ha így van az angol nyelvvel, viszont egy kicsit így van a francia nyelvvel, hogy a tankönyvi francia nagyon más, mint a mindennapi élet francia, és ezért, mert a mindennapi életben sokkal hülyesebben beszélünk, egy csomó hibát csinálunk, de elfogadjuk, de tudjuk, hogy ez nem a megfelelő mód, hogy ez egy ilyen egyszerűsített Egyszerűsítés. Aha. francia. Ö, Mondhatnál példát? ö, Például Mármint úgy, mint je suis a suis. je suis, tu vas bien, je sais pas, j'ai pas mangé, je n'ai pas mangé, helyett, tudod. Ja, hogy néha kínhagyják egy szót, Igen, vagy a kiejtés, ilyen. A ez nagy, szókincs ja, ez igaz. más, a slang természetesen, viszont magyarul nincs ilyen, hogy más, egy kicsit más a nyelvtan, amikor beszélünk. És gondolom, Nem, ebben, ugyanez is, nem? igen, szerintem ebben tényleg szerencsések vagyunk, ami a magyar nyelvet illeti, de igen, mert az angol is csomószor hallom a tanítványaimtól, hogy nem tudom, ja, azért értem ezt az anyagot, ezt az angol tanulási anyagot, de hogyha egy amerikai sorozatot nézek, vagy
Hm. egy olyan anyag, ami egy autentikus, tehát amerikaiaknak számára készült anyag, akkor néha nem érti, és ez azért van, mert mi is sokszor így rövidítjük a szavakat, vagy jó, azért nem annyira para, mint az a francia liaison, ami a mai napig fingom nincs, hogy hogyan jött létre az, hogy az utolsó betű az egyik szóra inkább a következő szóra tegyük, hogy még nehezebb legyen, hát mit tudom én, de hogy nekünk is van ilyen, hogy ahelyett, hogy I'm going to, nem is csak I'm gonna, hanem Mhm, mhm. Ama. I'ma go there. I'm going to go there. I'ma go there. És ja, Mhm. ez ritkán Igen, szerintem igen. Sőt, elő. nektek ez nehezebb is, mert van csomó ország, egy csomó akcentus, Mm, bizony, bizony. és nekünk legalább van a Franciaország, ami központja valamennyire. Ez az. És több akcentus van, és sok különbség is van a Franciaország és a francia és a belgiumi francia között. Aha. És igen. Ja, meg a francia nyelvben is. Lesz a végén csak egy pár ilyen gyors kérdést akartam feltenni neked, hol van, akár hosszabban, akár röviden is tudsz válaszolni. A első az lenne, hogy croissant vagy kakaós csiga. Croissant, de nem Budapesten. Sehol Budapesten meg nincs olyan pékség, ahol a legjobb magyar croissantot csinálnak. De Bela Bartók úton van, és Pozsonyi úton a Zsebi nevű pekség, de túl drága, Túl de drága. Meg Franciaországhoz képest is. igen, igen. Sokkal olcsóbb Franciaországban a croissant. Itt ez valami luxus termék szerintem, de igen, sokszor túl sok kavaj, vagy nem elég, de, de igen, croissant. Viszont tudod, hogy egyszer voltam, és mondom a nevüket is, eh, a Zatábleben, tudod, ez a francia pekség, eh, Ez hol van? több van a városban, A de ez tábla? a table. Aha. Van egyik Madács téren, van egyik Júlipodvárosban, sokszor ilyen, nem Oké, tudom, West Endben van ilyesmi. oké. És? Ez egy nagyon sikeres pékség, de nem annyira finom, szerintem. Bocsánat. És egyszer voltam egyikben, és, és kértem egy croissant, és a csávó nem is értette. És mondtam, croissant, mondtam, croissant, és a csávó azt mondta, jó, egy croissant, adta nekem, és az a hülye, aztán kinevetett engem, láttam, ment a kollégához, De hogy gondolod, ő azt hitte, hogy magyar vagy, és csak így kiáltod a francia accentust? igen, szerintem az volt. És aztán akartam mondani színpadon, és valami humoristának volt ugyanez a vicce, viszont ő nem francia, és nem történt meg vele. De szóval most mondom. De nem Ja, megtörtént tényleg. jó. A következő. Van kedvenc magyar színészed? Színész, fú, kedvenc magyar színészem nincs egyáltalán igazából. Ö, Néztem magyar filmeket, viszont nem volt ilyen film, amit néztem azért, mert van ez a színész benne. Aha, Igen. aha. Akkor Van. mondjuk a film, amit tetszett? Én amit tetszett. Nem tudom. Nem tudom. Ö, Most elkezdtem nézni az Arany életet, ami elég jó, érdekes. Ö,
nem tudok mondani egy bocsánat. Semmi gond. Amúgy az is egy válasz, hogy nem tudom. Nem tudod, mert olyan sok volt, ami nagyon tetszett, gondolom. Ja. Pontosan, pontosan. Amúgy mielőtt ide érkeztem, az egyetlen dolog, amit tudtam a magyar filmekről, az a Tár Béla volt. Tudod, ezek a 6 órás A 6 órás satántandó. vígjátékfilm. Ja, persze. Igen, igen, igen. Nem, hallottam róla. Nem néz. Ja, néztem egyet, amúgy. Ja. Hát kell. Ez nagyon népszerű volt Franciaországban a Cannes Filmfesztivál miatt, tudod. Igen? Tár Nem, Béla? mhm. Kapott valami díjat. Ö, igen. Ha egy magyar turistával találkoznál a szülővárosodban, így csak úgy véletlen, tehát ha Mit ott vagy csinálsz az itt? utcában. Ha? Mit csinálsz itt? Az lenne az első kérdésem. Az Az első... a kérdés, hogy mit mondanám neki? Hát, nem tudom, őszintén. Vagy mit mutatnám meg neki? Szóval én egy kis faluban nőttem fel. Falunkban 3 utca van. Pontosan. 3 utca. Szóval mutatnám az első utcát, aztán a másodikat, és aztán a harmadik. Hát a régióban inkább mit mutatnék, akkor egy kicsit, ha egy kicsit nagyobb a térkép. Aha, Hát, tudod, szép a Toulouse, ez egy nagyon piros város. Azt mondjuk az a Ville Rose, a rózsaszín város. Aha. igen? Aha, ez egy kicsit más az architektúra, mint az architektúrája, mint a legtöbb francia város, mert ez egy ilyen piros téglából város, ö, szóval Oh, ott wow. tudod látni a Garonne, ez a folyó, csak sétálni a Toulouse-ban, Tehát vagy minek lett, igen, elküldenéd őt a városodba, és azt mondod, inkább Toulouse-ba menjél. igen, igen, sőt, a falunkban nincs is buszmegálló, nincs vonat, szóval csak kell sétálnod, ha nincs kocsi. Szóval sétálj ebben az irányban. Abba az irány. Igen. Oké. Mi a kedvenc fröccs arányad? Ó, nem iszom alkoholt. Nem Egyáltalán. is volt. Van az a Nulla non-alkoholos bor, fröccs is. nulla bor, és A nulla bor, és csak szóda víz. igen. Mióta nem iszol? Nem tudom, ittam sokat, amikor diák voltam, és aztán kevesebbet és kevesebbet ittam, És és, és egészen addig, még igen, most már nem iszol. igazából nem is annyira szeretem, és nagyon rosszul vagyok tőle, tudod. Mindig nagyon másnaposos voltam, stb. Amikor nem is sokat ittam, szóval inkább hagytam abba. Nem úgy Hm. próbáltam a pálinkát, természetesen Mhm. ez nem alkohol, szerintem ez WC-mosó, nem tudom, de igen. Erős tud lenni, az igaz. Jó. Ratatouille vagy lecsó? Hát mind a kettőt szeretek, viszont hát a Ratatouille jobb Franciaországban, vagy jobb a Badislán nálunk, a lecsó jobb Magyarországon, mert nincs ilyen sok paprika nálunk. Függetlenül, hogy hol vagy. Magyarországon a lecsó, Ratatouille Franciaországban. Igen. Ja. Amúgy az a Uh, jó ezekkel, hogy friss hozzávalókkal csinálod. Szóval természetesen függetlenül, hogy mi van. De szerintem kb. Ugyanaz a recept, csak ez a különbség, hogy mi volt ott. Tudod? és tudsz ratatouille-t csinálni? Amúgy az nem Ja. nehéz. Nem. Nem? Hát Nem csak tudom. a Emlékszem költséget kivágod, oda teszed. Jó, én mint Amcsi azért az jut eszembe, amikor a filmben, Ratatouille című animációfilmben csinálta, és ilyen nagyon vékonyra
szeretett Igen. mindenféle zöldséget rak, tehát nagyon ilyen Igen, ez egy különleges, a filmben elegáns. különleges ratatouille recept. A ratatouille, Oké. ratatouille úgy néz ki, mint a lechó, ez valami, tudod, egy nagy Ah, összekeverés, és ami volt a filmben, az a neve, hogy confit, ez egy típusú ratatouille, aha, confit, felejtem pontosan. De szóval ez öm, kivágott, és sütőbe kell raknod. Szóval ez egy kicsit más. De aha, ez egy másik, tehát ez nem az a ratatouille, ami otthon igen, főzne az ember magának. igen. Ez egy ilyen Oké. fancy, vagy jobban néz ki, de nem annyira más az, az íze. Uh-huh. Ja. Utolsó kérdés. Voltál már disznóvágáson? Voltam, de Franciaországban. Tudod, mert van nálunk is, természetesen. Úgyhogy És, természetes soha sem volt, hogy máshol is. és azt hittem, hogy te is mindenki vagy. Nincs disznóvágás Amerikában? A, elfelejtettem, mikor utoljára láttam disznót élőben Amerikában. Biztos van vidéken valami ilyesmi, de hogy nem disznóvágás, mint hagyomány. Ö, Nálunk nem. szóval öm, az anyám élt valami kis faluban, és az apám is, Aha, akkor élt valami faluban, most egy városban él. Viszont amikor élt ebben a kis faluban az apám, akkor élt pontosan egy farmban, oké? És szóval disznók voltak, akik, akik párszor is betörtek a házunkba, tényleg, mert tudták, annyira erősek, hogy tudták nyitni az ajtót, és tudod, volt párszor, amikor az első emeleten voltunk, és hallunk valami zajot, és edzünk, és ott vannak a disznók, és mindent próbálnak enni, és utáltam ezeket a disznókat. És szóval a hálószobám em, az első emeleten volt, és volt valami kis udvar, és, és a farmer néha ebben az udvarban csinálta a disznóvágást. Viszont nálunk ez nem ilyen falusi hagyomány, mint Magyarországon, hogy ez egy nagy buli, vagy stb. Ez csak egy ilyen, hogy van a disznó, és, megöli a disznót, és annyi? és aztán csinál egy csomó húst, mint Magyarországon belőle, de ez nem egy ilyen, hogy mindenki jön, találkozik. Nem, csak megöli, és aztán hát 2 óra során csak az ordítását hallod, ami borzasztó, és traumatizált engem. Az nem vicc, az undorító, mert tudod, csak akkor csak vágták a tortát, és, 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 és haldoklik órák során. Sokáig haldok? Aha, az nagyon hosszú. És most Tehát szerintem hány percig tart? nem tudom, fiatal voltam, nem emlékszem pontosan. De szerintem ez egy kicsit más most, mert próbálnak, tudod, megütni őket előtte, hogy nem. Nem vagyok szakértő abban, hogy hogyan leghatékonyabban De igen, jön a... a Ja. hang, és ez valami rossz. De finom, Mhm.